A vízivás az egészséges életmód fontos része. Változatos, egészséges táplálkozás mellett 9 éves kor felett napi 6-8 pohár vizet kell inni ahhoz, hogy a testünk hidratált maradjon, az agyunk, izmaink és más szerveink megfelelően működjenek. A következő 10 tipp abban segít, hogy több vizet igyál, mint eddig. Nehéz úgy a vizet választani üdítők és más italok helyett, ha azok folyton szem előtt vannak. Beszéld meg a szüleiddel, hogy legyen az otthonod üdítőmentes zóna, és a hűtőt ivóvízzel töltsétek fel. Kösd össze a vízivást mindennapos tevékenységekkel, például a reggeli fogmosás és minden étkezés után igyál vizet. Tesi óra után is mindig fogyasz el legalább 1 pohár vizet, és kortyolj a kulacsodból minden iskolai szünetben. Lehet BPA-mentes műanyag, fém, üveg, lehet csíkos, pöttyös vagy cicás, dekorálhatod akár te magad is. A lényeg, hogy legyen egy jól záródó, saját kulacsod, amit mindenhová magaddal vihetsz. Töltsd fel reggel vízzel, és legyen az a célod, hogy legalább a nap végére kiürül. Tudtad, hogy a napi 6-8 pohár víz mellett az elfogyasztott ételekkel is hidratálod a tested? Ha minden nap több adag friss zöldséget, gyümölcsöt eszel, rendszeresen iszol tejet, és megeszed az ebédre kapott levest, azzal is sok vizet juttathatsz a szervezetedbe. Ha unod a sima vizet, feldobhatod megtisztított és alaposan megmosott citrom vagy narancskarikákkal, mentalevéllel, uborkaszeletekkel, friss gyömbérrel, gyümölcsteával, de néha egy kevés 100%-os gyümölcslével is. Készítsd el a saját vizes koktélodat. Van már mobilod? Szüleid segítségével keres olyan megbízható appot, ami emlékeztet arra, hogy eljött a vízivás ideje. Ha nem esik jól egyszerre egy pohár vizet meginni, kisebb adagokban is elfogyaszthatod az ajánlott vízmennyiséget. Kortyolj párat a kulacsodból a suliban minden óra előtt és után. Tegyél egy pohár vizet az asztalra, amikor otthon leülsz leckét írni. Ez emlékeztet arra, hogy tanulás közben is fontos hidratálni, mert így könnyebb koncentrálni. A szokásainkon változtatni nem mindig egyszerű, de ha a szüleiddel, nagyszüleiddel vagy egy barátoddal együtt kezdtek bele a vízivó kihívásba, az megkönnyíti a dolgot. Ne felejtsd el megdicsérni magad, pipáld ki a naptáradban, ha sikerült elérned a napi vízivó célodat, és legyél büszke magadra. Mire számíthatsz, ha elkezdesz több vizet inni? Például eleinte biztosan többet fogsz a mosdóba járni, mert a szervezetednek hozzá kell szoknia ahhoz, hogy több folyadékot kell feldolgoznia. De hamar észre fogod venni, hogy fényesebb, rugalmasabb lesz a bőröd és a hajad, ritkábban fáj a fejed, kevésbé leszel fáradékony, jobban tudsz majd koncentrálni, ezért könnyebb lesz a tanulás, és még a sportban is hatékonyabb leszel. Megéri a vizet választani, megéri több vizet inni.